Oké. Kérem. Kérem. Azaz. Kérem. Kérem. Kérem szépen. Nem húzózunk. Kérem. Hozd ide. Hozd ide. Kérem. Kérem. Kérem szépen. Kérem. Kérem. Hoppá. Megmaradt a happy kata. Hol van? Hol a happy kata? Hol a happy kata? Hol van ott a happy kata? Nézd a hátad mögé. Nézd, ott. Nézd. Ó, na. Hol a happy kata? Föl. Föl. Le. Le. Jó. Ül. Azaz. Fel. Fel. Akkor le. Lefekszik. Jó. Oké. Gyere, kelj fel. Na jó. Kiáltás. Ne, de... Ne. Puszi!